Sziasztok! Képzeljétek el, ma reggel apa nekiindult a hátsó kertbe egy talicskával, egy lapáttal és egy ásóval. Kérdeztem tőle, mit csinálsz, apa? Azt mondta, itt az ősz, ideje lesz a hátsó kertet is rendbe rakni. Itt régen nagyon sok fa volt, amit kivágtunk, és nagy gödrök képződtek a helyükön. Valahogy ki kéne egyenlíteni. Na jó, de akkor én is jövök, segítek neked, jó? Mondjad, hogy mit csináljak, és akkor én is segítek. Van nekem ásó kezem, 2, amivel tudok veled ásni, és segíteni. Na, mit szólsz hozzá? Azt mondta, hogy hát, majd ő megoldja inkább, de amit ide hordott homokot, abba az én még beleásugattam egy kicsit, hogy én is benne legyek a munka folyamatában. Na jó, apa, akkor jó munkát neked!